kurva. Ne merjél fújni. Az egész a pofámba jön. Ne rögjél. Mozó. Na, hideg. Meleg? Nem, mondom hideg. Komolyan? Melyik? Ha még egyszer leforrázom a nyelvemet, még az alsó felét is, akkor tudod, mit kapsz? Alsó felét? Egy új nyelvet. Így nem lehet lenni, kedves nézőink. Nézőink, basszus, mihez beszélsz? A weblap nézők. Vagy weboldal. Hogy eszel? Az orrod cappuccinos, az állat az állat, és le is köp, hát ez hihetetlen. Megköptelek le! De menni közben ittál, ide fröcsköltél. De azt nem még voltam arra a hanem a pohár. A pohár. Majd gyorsan! Jó, elég. Na. Mondom, elég. Nem tudok. Jaj, volt az asztal. Azt hittem, ott van egy ember az ablakban. Ó. Lehet, hogy két ilyen fát. Aztán láttam, hogy csak egy zsinór. Most a zsinórra hitted azt, hogy az ember? Igen. Azt hittem valakinek a lába. Te hivatalosan elmebeteg vagy. Badd meg! Porcukros lett a gatyám! Mire porcukros? Tessék itt egy mazsolat, neked adom. Nem már! Szeretitek a mazsolát? Ha nem, akkor cseréljétek ki tádéra. Ez volt Sordi Nordi vicce. Mi az a tádé? Az egy mese, te mazsola és tádé. Hogy nem baszod meg, Máli! Azt a jó kurva eget! Elegem van! A kurva életben elég vágó! Jó, én ezt nem eszem meg. Csak pofám fújt, azt nem eszem meg. Az akkor még csak pofám fújt volna. Úgy nézek ki, mint aki bárányíz. Most jöttél az apokból. Kurva vicc! Az a milyen? Mi van a fejem?